Bhaktivedanta Swami Prabhupada Maharaj ki jai. Jaya Vishnupada Paramahamsa Parivrajakacarya Astotra Satat Sistema Zivangri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Goswami Prabhupada Maharaj ki jai. Ananta Koti Vaishnavena ki jai. Namacharya Sri Haridasa ki jai. Pram Si Kahau Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Si Advaita Gadadhara Si Vasari Si Gaura Bhaktivinoda ki jai. Sisi Radha Krishna Gopal Gopinath Syanakunda Radha Kunda Girivardhana ki jai. Gangamaya Manamaya ki jai. Srimati Tulsi Devi Bhakti Devi ki jai. Sama Devi Bhakti Devi ki jai. Nitai Ko Priyananda. Our glory to the Son of God. Our glory to the Son of God. Our glory to the Son of God. Glorious, our glory to the Guru and Guru. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Om Jnanatimavandasya Jnanajanadavakaya Saksur-maritam Yen Tasmai Sri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manodistam Sthapitam Yenam Bhutale Swayam Rupam Kadamayam Dadati Swadhanti Vandeham Sri Gurum Sri Yutapalakamalam Sri Gurum Vaishnavam Sri Rupam Sagadaratam Sahagana Raghunatam Vitam Tam Sajivam Sadvaita Savaduta Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Deva
Sri Radha Krishna Pada Saha Ganalalita Sri Vesha Kambita Cha. Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagapate Gopesha Gopika Kanta Radha Tata Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Karanami Hari. Vande Sri Krishna Chaitanya Nityananda Sahoja Gurudaya Praspravanto Chita Chandra Vanja Kalpatari Vasudeva Patitana Pavanebhyo Vaishnavabhyo Namo Namaha. Namo Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimad Bhakti Vedanta Swami Nityananda Namaste Saraswati Devi Gaura Bhani Pracharine Nirvishesha Shunyavani Vasudeva Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhaktaveda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. So welcome everyone to this what is his name? Thursday. Today is Thursday, Friday? Csütörtök. Wow. It's Thursday. Welcome everyone to this afternoon gathering. Üdvözlök mindenkit itt a kis délutáni gyűlésünkön. I'd like to introduce myself. My name is Bhakti Vasudeva Swami. Szeretnék bemutatkozni Bhakti Vasudeva Maharaja nevem, I am a disciple of Bhakti Tirtha Swami Maharaj. és Bhakti Tirtha Swami Maharaj tanítványa vagyok. Some of you have heard about Bhakti Tirtha Swami. Biztos hallottatok már Bhakti Tirtha Swami Maharajról. I'm coming from America, from New York. New Yorkból, Amerikából jövök. I was born in Africa. I met the devotees in Africa and I joined in Africa. De Afrikában születtem, és ott is találkoztam a baktákkal, ott lettem én is bakta. But I got invited by professors to come to the United States for conferences in 2004 in November. And after my conferences, devotees wanted me to stay in America, and then I eventually became a citizen. And I've been in America since 2004. I'm a naturalized citizen of the United States. I live there, and I travel from there to other parts of the world. De 2004-ben meghívtak Amerikába bakták egy előadást tartani, és utána kértek, hogy maradjak, utána amerikai állampolgár lettem, és azóta onnan utazom világszerte. I was invited by the professors because I'm also a scholar, not only a Swami and a guru, but I'm also a scholar. I have a PhD in applied management and decision sciences. Ugye amikor az előadásra hívtak, akkor egy egyetemen tartott előadás, és ott a professzor is kérte, hogy maradjon. Egy PhD-vel rendelkezik, alkalmazott management területen, ez a szakterületen. So, I'm here in your city. I like this city because it's a less density city. Most itt vagyok a városokban, és tetszik, hogy nem egy ilyen sűrűn lakott, ilyen zsúfolt város. So, I was requested to discuss some things about non-violence in our devotional community. Az volt a téma, amit kértetek tőlem, hogy beszéljünk arról, hogy hogyan alkalmazzuk az erőszakmentesség elvét a vaisnavok közösségben, egymással interakciókban. Before then, I've been in Europe since the 23rd of April. Sorry, 23rd of April. Április 23 óta már Európában vagyok. That's like 4 months. Körülbelül 4 hónapja. By September it will be 4 months. April, May, June, July, August. More than 4 months already. Több mint 4 hónapja Európában vagyok már. So even in America, I don't normally stay in a particular region, say East Coast or West Coast or South. I don't stay for that long. But I don't know what has kept me in Europe
Még Amerikában is úgy van, hogy nem maradok egy régióban ilyen hosszú ideig, legyen az a keleti vagy nyugati part, soha nem maradok ilyen sokáig helyen, de valamiért most Kismadú rendezte, hogy így tartott ilyen sokáig. So my main preaching all over the world has been focused on youth development and members of the academia, professors. Szóval két fő területem az a fiatalok életének a fejlesztés és az akadémiai prédikálás. Focus on the youth because the youths are the leaders of tomorrow. Azért fókuszálok a fiatalokon, mert ők a jövő vezetői. And I focus on the professors because that is the instruction that my spiritual master, His Holiness Bhakti Swami Maharaj, that instruction he gave to me. He told me, Vasudeva, go and preach to the professors. És akkor az akadémiai körökben pedig azért prédikálok, mert ezt a személyes utasítást kaptam Bhakti Maharajtól, mondta, hogy menj és prédikálja a professzoroknak. In fact, he forced me to go get the PhD. Igazából ő volt az, aki kényszerített, hogy megcsinálja a PhD-t. He first asked me to go to preach to professors and I was very successful. And so he said, hey, Vasudeva, just go get the PhD. Ugye már előtte is sikeres voltam az akadémiai körökben, és akkor mondta, hogy hát akkor miért nem csinálom meg a PhD-t. I want to give that background so that people understand that the spiritual masters, they have different mission. They have the same mission on the planet, but they have different vision and objectives. Azért mondtam el ezt a kis hátteret, hogy értsétek, hogy minden lelki tanítómesternek ugyanaz a célja, de a legmagasabb szinten, de ettől függetlenül egyénileg mindenkinek lehetnek más víziói és céljai. Have you heard of a spiritual master asking his disciple to go and get a PhD? Az már eleve egy furcsa dolog, hogy a lelki tanítómester azt mondja tanítvának, hogy menjél csinálj PhD-t. Normally we tell people, most people they tell their disciples, stop learning, come over to the temple to be a brahmachari. De általában az utasítás szokott lenni a lelki tanítómestertől, hogy hagyd a tanulást, gyere költözz a templomba és legyél brahmachari. I've also seen in Gitanagari, where my Guru Maharaj was based, Bhakti was based, there was this lady, white lady. She was she became the chief editor of his books. She was studying English language in a university in Pennsylvania, and then she wanted to stop her studies to move into the temple to become a full-time brahmachari. And Guru Maharaj told her, it's a good idea, but no graduation, no initiation. Annak idején Gitanagari farmon, ahol a lelki tanítómesterem prédikált, ugye volt egy hölgy, aki angolt tanult, ugye annak volt a anglisztikát, amerikanisztikát, és akkor mondták neki, hogy költözzön be, és ő is mondta a Bhakti Maharajnak, hogy be szeretnék költözni, és mondta, hogy ha nincs diploma, akkor nincs avatás sem, úgyhogy mondta, hogy folytassa a tanulmányait. So she finished her studies, and she became editor-in-chief of all of his books. És akkor nem befejezte a tanulmányait, és ő lett a főszerkesztője Bhakti Maharaj összes könyvének, a könyv kiadásának. So Bhakti Swami Maharaj, he personally trained me up. Bhakti Maharaj személyesen tréningezett engem, képzett. He told me, the books of Prabhupada I should read. Just in the early time I joined, he told me, read this book, read this book. He showed me how to focus when I'm having interview on television. És akkor hogy amikor csatlakoztam, utána mindig mondta, hogy olvasd a könyveket, és megtanított arra, hogy hogyan kell fókuszálni. He will ask me to give class on Sunday, big hall, and he will sit on his asana, listening to the class. Megkért egy programot, hogy tartsak leckéket, hogy meg ott ült a jászszányjal, és figyelte, tesztelte, hogy miket mondok. That was the training he gave to me. Ez volt a képzés, amit adott nekem. So I'm very happy with the training that my spiritual master gave to me. És nagyon örülök, hogy ezt a képzést kaptam a lelki tanítómesteremtől. So back to the point, non-violence in devotional community.
Szóval vissza a lecke témájához, hogyan tartsuk fenn az erőszakmentesség elvét, amikor baktákkal élünk együtt, vagy interakciók vannak. What is a devotional community? Ugye először is mit jelent az, hogy egy odaadó vagy egy bakta közösség? For us to understand what is a devotional community, we need to understand these two words. This word community. Ahhoz, hogy erről bármit is tudjunk mondani, először meg kell értenünk, hogy mit jelent az a szó, hogy közösség. Community is a combination of two words, unity and commune. Ez két szóból áll, szóval két szóból áll. Commune. Just unity, so. And unity. Yeah. Commune and unity. And commune means putting yourself, if you are saying something, you put yourself in the position of the other person that you are talking to, whether they would like it. A commune azt jelenti, hogy amikor valakivel beszélsz, akkor az ő helyzetükbe helyezed magad, és azt mondod nekik, amit gondolsz, akár szeretik, akár nem, akár tetszik nekik, akár nem. In English we call it empathic communication. Ezt úgy hívjuk, hogy empatikus kommunikáció. And unity means to work together, to come together. A unity pedig azt jelenti, hogy együtt dolgozni, összejönni. So community means that we are working together based on empathic communication. Tehát a közösség azt jelenti, hogy együtt dolgozunk az empatikus kommunikáció alapján. An empathic communicator does not hurt anybody. Egy empatikus kommunikátor az nem sért meg, nem vált meg senkit. Because whenever he or she wants to say something, they will evaluate it. If this person tells me this, will I like it? És akkor ugye azt mérlegelik, hogy amikor majd mondok valamit, akkor másik személy az mit fog szólni. So for us to become a society, a sustainable society where violence is minimized, we need to be empathic communicators. Ugye szeretnénk egy közösséget fenntartani, és szeretnénk empatikus kommunikátorok lenni, akkor, vagyis ahhoz, hogy fenntartsuk a erőszakmentesség elvét, az empatikus kommunikátoroknak kell lennünk. Now it's so easy to be violent to anybody, to your wife, to your children, to your husband, to the devotees under your care, and it's so easy. Nagyon könnyű erőszakosan viselkedni a feleségünkkel, a férjünkkel, egy másik baktával. But the point is that we are not supposed to be violent. De a lényeg az, hogy nem szabadna erőszakosan viselkednünk. That is why we don't even cause violence to animals. We don't eat meat. Means non-violent. That is a gross aspect of the law. Ugye ezért van az, hogy nem eszük meg az állatok húsát sem, ez még csak a legdurvább része ennek a törvénynek, vagy elvnek. The subtle aspect is that we should not hurt anybody. We should not, when we hurt somebody, we have caused violence. A finomabb elv pedig az, a finomabb értelmezése, hogy nem sértünk meg senkit, mert az is erőszak, hogyha megbántunk valakit. According to the American Psychological Science Association, violence means when we hurt someone or a group. Az Amerikai Pszichológusok Szövetségének a meghatározása szerint az erőszak az, amikor megbántunk valakit, vagy egy közösséget. So it's not only killing animals. Itt nem csak arról van szó, hogy ugye állatokat ölünk. It's not only helping to transport animals. Vagy az, hogy szállítjuk őket a vágóhídra. But that principle, no meat eating, is a serious issue in our communities. De ugye ez a húsevésnek a problémája, ez nagyon sok közösségben egy probléma. Because we don't weigh in
on the subtle aspect within and following the fundamental principles. A finom aspektusával nem foglalkozunk, és csak mindig mondjuk, hát én követem a szabályokat. Each time you hurt your spouse, you have broken that principle. Bármikor, amikor megbántod a házastársadat, akkor igazából megtölted ezt a szabályt, az erőszakmentesség szabályát. We find cases where sometimes some people they tell their spouse, "Shut up there! Who are you?" Ugye néha rákjöhetünk a házastársunkra, hogy fogd be a faszát, ki vagy te. Or even sometimes we hurt our child. We know we hurt the child. Néha gyerekünket látjuk meg, vagy sértjük meg. And just because I am the parent doesn't make me to be right all the time. És csak azért, mert ő a szülő, az nem azt jelenti, hogy nekünk mindig igazunk van. This is a strange philosophy to some of you, right? Ez egy más megközelítés, mint amilyen manapság uralkodik. So, when we hurt even our child, we have committed violence. Még amikor a gyerekünket bántjuk, vagy sértjük meg, akkor is erőszakot követünk el. And it impacts on our devotional progress. És ennek visszahatása lesz az adó szolgálatunkra. If the child is a boy, he's called Vaishnava Aparad. If it's a girl, it's Vaishnavi Aparad. Ha egy kisfiunk van, akkor Vaishnava Aparadot követünk el, ha egy kislányunk van, akkor Vaishnava Aparadot. It doesn't mean that you should not groom your child as a parent. It doesn't mean that you should not parent your child. But parenting a child and causing violence to the child, they are two different things. Ez persze nem azt jelenti, hogy nem kell nevelned a gyerekedet, de az, hogy neveled a gyerekedet, vagy az, hogy megbántod, megsérted, vagy valami erőszakot követsz el ellene, az két nagyon különböző dolog. And the children, our children are very special people. És ugye a bakta gyerekek pedig nagyon különleges személyek. Now, I asked this question, I think one country I was in. I asked this question that, so how many of you understood the psychology of men before you married? I asked the ladies. No. Valamelyik országban, nem tudom, hol kérdezték, hogy a férfiak ismerik-e a pszichológia alapelveket. As a man, how many of you understood the psychology of women before you got married? Tehát, hogy házasság előtt ugye a férfiak hány százaléka ismeri a nők pszichológiáját, és házasság előtt a nők hány százaléka ismeri a férfiak pszichológiáját. And the claim is that our parents never taught us this, we never been taught in our movement about this. És akkor ugye mindenki azt válaszolja, hogy se a szüleink nem tanítottak meg erre, se ugye a mozgalomban nem volt erről képzés. But the laws of nature, according to Prabhupada, are very stringent. De Prabhupada azt mondja, hogy a természet törvényei nagyon szigorúak. So whether you know or not, you commit the violence, you are culpable. You are to be held responsible. És akár ismered a törvényeket, akár nem, hogyha megszeged őket, akkor felelősségre leszel vonva. Krishna gives us a clue in the Bhagavad Gita on how we should look at people, we should view people. We should not view people based on their bodies or their gender or their age. Krishna Bhagavad Gitában ad nekünk valami fogalmat arról, hogy hogyan kell egymásra tekinteni, és mondja, hogy nem szabad senkit a testi jegyei, a neme és egyéb ilyen külső dolgok alapján megítélni. Because viewing people, looking at people based on their age, their gender, or their skin color, it triggers that tendency to minimize people and to commit offense or violence against them. De ha valakinek a bőrszínét nézed, a korát, a nemét, akkor azt a felfogást váltja ki belőled, hogy akkor valakit lenézhetsz, alacsonyabb helyzetbe teszed, mint te magad.
Therefore, Krishna gives us some clue on how to guide ourselves. He says, Mama evam so jiva loke jiva bhuta sanatana. Every living entity is Krishna's part and parcels. És akkor Krishna azt is elmondja, hogy hogyan kell egymásra tekintenünk, az pedig az, hogy mindenki az ő szerves része. And therefore, the spirituality in us is what matters. És ezért ez a lelki elv, ami leginkább számít. Our spiritual identity is what is most interesting to Krishna. A mi lelki azonosságunk az, ami leginkább érdekli Krishnát. And frankly speaking, everyone has the same spiritual identity. We are spirit souls. És végső soron mindenkinek ugyanaz a lelki azonossága, mindannyian lelki lények vagyunk. You see anywhere in the Vedic literature where is written man's soul, woman's soul? Nothing like that. És akkor ugye nincs ilyen megkülönböztetés, hogy valaki férfi vagy nő. Krishna said we are all his parts and parcels. Means that we are one family. Nincs ugye férfi lélek, női lélek, mindannyian egy családhoz tartozunk. It is describing our spiritual essence. És akkor leírja a mi lelki tulajdonságainkat. Therefore, if someone is wearing the body of a female, does not make her unimportant. Therefore, if someone is putting on the body, the cloth of a female, someone is a female, means that putting the jacket of a female jacket, it doesn't make them less important. Csak azért, mert valakinek egy női teste van, mint hogyha felvenne egy ruhát, egy nőt ábrázol, szóval attól még nem lesz kevésbé fontos. And although we have had this philosophy over again and again, to practice it is so difficult for us. És annak ellenére már sok ezerszer hallottuk a filozófiai tanítást, hogy ezt átültetni gyakorlatban az nagyon nehéz. We may speak very nicely and then we jump down and then we go to our family and we punch our wife in the face. De eljövünk a templomban, nagyon szépen viselkedünk, és amikor hazamegyünk, akkor meg perhúzunk egyet a feleségünknek. Or the child does simple thing and then whoa! Vagy lekeverünk egy nagy pofont a gyereknek. You see, when we have a family, I'm talking about family, because the family is a microcosm of the community. Azért beszélünk a családról, mert az a magja minden közösségnek. The violence we find in our communities is a reflection of the violence erupting in our families. Az a fajta erőszak, vagy ahogy egymást megbántjuk, az otthoni családokban is létező erőszaknak, vagy tehát annak, ahogy bánunk a családdal, az fog tükröződni a közösségünkben. When we love someone, we don't want to hurt them. Amikor szeretünk valakit, akkor nem akarjuk őket megbántani, megsérteni. And we hurting people means that we don't show love and concern, and that is very bad. Tehát, amikor megbántunk valakit, az azt jelenti, hogy igazából nem szeretjük őket. So, we should understand that we can make mistakes. Meg kell értenünk, hogy követhetünk el hibákat. Anybody. One of our defects is that we are fallible. We can make mistakes. Az egyik jellemzőnk, hogy hibákat követhetünk el. Is there anybody here who will say, I never made a mistake all of my life? Van itt valaki, aki kijelenteni, hogy még életemben soha nem követtem el egy hibát sem. Nobody. Senki. See, when I was doing my PhD, I found that the PhD students, they're so funny. They find fault, they correct their professors. Amikor csináltam a PhD-et, akkor rájöttem, hogy milyen viccesek a PhD tanulók, mert mindig kijavítják egymást, megtalálják egymás hibáit. And the professor, they accept. És akkor a professzor meg elfogadja azt, amire rámutatnak. The professors are just like our Rupa Goswami. A professzorok olyanok, mint Rupa Goswami. Rupa Goswami also accepts his fault. De Rupa
ugye Rupa Goswami is elfogadja a hibákat. A woman corrected Rupa Goswami and he said, you're right. Volt, hogy egy hölgy kijavította Rupa Goswamit, és azt mondta Rupa Goswami, hogy igazad van. Imagine you are a GBC of Eger. Mikor egy Eger GBC-je vagy. And then one of the female devotees, you said something, and one of the female devotees says, this is the correct thing in the scripture. És akkor egy Mataji is azt mondja, hogy nem, nincs igazad, mert a szentírások nem azt mondják, amit te. What will you do? Mit csinálnál? You condemn that person. Perhaps you ban that person from not coming to the temple again. Még lehet, hogy ki is zárnád, vagy kiutasítanád a templomból azt a Matajit. Let's hear what Rupa Goswami did in this case. Nézzük meg, hogy mit csinált Rupa Goswami. Rupa Goswami, as you know, the Assis Goswamis, they were down. They were very popular at the time. They were very popular at that Ugye time. a hat Goswami Vrindávonban abban az időben nagyon népszerű volt. And there was a very popular female singer in the music industry. Her name was Mira. És volt egy Mira nevezetű hölgy, aki egy nagyon híres énekesnő volt. Mira had heard about Rupa Goswami, and so she went to Vrindavan with the hope that she will have darshan of Rupa Goswami. És már hallott Rupa Goswamiról, és elment Vrindávonba abban a reményben, hogy találkozik Rupa Goswamival. So she sent a message. You know, even in those days, Goswamis, they have secretaries, you have to pass through some bureaucracy. She sent a message that she wants to have darshan of Rupa Goswami. És akkor elküldte Rupa Goswami titkárának az üzenetet, hogy szeretne találkozni Rupa Goswamival. And I know this story, most Indians, they don't like it. Legtöbb indiai nem szereti ezt a történetet, most meséljük meg. I told this story in India, some of the listeners, they didn't really like it. I could see it in your faces. Amikor Indiában meséltem ezt, akkor láttam az arcokon, hogy nem nagyon tetszett nekik ez a történet. So, Rupa Goswami messaged back, responded that, look, I'm a Swami. I don't give darshan to women. Rupa Goswami visszaüzent, hogy nézd, én egy Swami vagyok, én azt szoktam hölgyeknek darsant adni. So, in response, Mira messaged back that, oh, I thought that we are all Prakriti. Krishna is the only Purusha. You have become Purusha now? És akkor Mira visszaválaszolt, hogy ó, hát én azt hittem, hogy mindannyian prakritik vagyunk, és Krishna Purusha, most akkor te lettél a Purusha? Rupa, it was myself and you were very angry. És akkor Rupa Goswami nagyon mérges volt. You're a woman, you have the right to tell me this? Te egy nő vagy, milyen jogod vagy kijavíts engem? No, Rupa Goswami did not. It was not harsh. He accepted the reality. Bocsánat, ezt félreértettem, tehát hogy pont az, hogy nem csinálta ezt, hanem hogy elfogadta azt, ami a valóság volt. He said, yes, you're right. We are all Prakriti. Come on, have your darshan. És akkor hogy igen, igazad van, mindannyian prakritik vagyunk, gyere, lehet darsanod. Prabhupada gave this story. Prabhupada mondta ezt a történetet. So, seeing people with equal vision matters in a community. Az, hogy egyenlő látásmóddal tekintünk mindenkire, az nagyon is számít egy közösségben. But it is so difficult. De ezt nagyon nehéz megtenni. Because spiritual philosophy seems to be juicy, but is bitter. Can you imagine? Something seems to be juicy, but is bitter to swallow. Gondoljatok egy olyan, mondjuk egy gyümölcsnél, ami úgy néz ki, hogy nagyon zamatos, nagyon kellemes ezt meginni, de közben megint teljesen keserű az íze. That seems contradictory, right? És igen, a filozófia is teljesen ellentmond a kettő egymásnak. It implies it's very difficult to practice. Nagyon nehéz gyakorlatba átültetni. The kindergarten philosophy is we are not these bodies. Ugye ott kezdődik az óvodás alap, hogy ugye nem vagyunk
azonosak a testünkkel. You're not a man, you're not a woman, you're not a small girl or a small boy. And how many of us have that equal vision? De ugye nem vagy férfi, nem vagy nő, nem vagy gyerek, de hányunknak van ez a gyakorlati látásmódja. So because we don't have that equal vision, we hurt people. We cause violence to people. Mivel nincs ez az egyenlő látásmódunk, ezért megbántunk másokat és erőszakosan viselkedünk másokkal. And the violence in our community begins in the family. És az, hogyha megbántunk másokat, az otthon kezdődik. Because members of our communities are coming from families. Mert ugye itt a bakta közösségek azok ugye családokból jönnek. And if the child is not raised in a loving environment, if the child is always seeing the parents in some type of altercation, whatever that happens in that environment has an impact on the child's values. Hogyha egy gyerek nem szerető közegben nő fel, és mindig azt látja, hogy a szülei valamilyen konfliktusban állnak egymással, akkor ez utána hatása lesz a közösségi életre is. This is science. Ugye a gyereknek az értékrendje onnan kezdődik, és ugye ez csak tudomány. You can ask me, where did you get this from? Sastra. Megkérdezhetnétek, hogy hol van ez a sásztrában leírva. This is science. Ez tudomány. It's called the field theory. The field theory. Oké. Úgy hívják, hogy a field. Van egy teória, tehát nem tudom. Nem nézve fordítom, ezt nem tudom, hogy kéne. Could you just, you know, like the field, the field, you know, a football field. Yeah. This theory was developed by a German psychologist. His name is Kurt Lewin. He performed experiments and came to the conclusion that the environment impacts on our behaviors. Szóval hát mondjuk így a fieldet lehet, hogy nevezzük egy mezőnek, vagy egy területnek, és akkor ugye az a környezet, amiben élünk, az hatással lesz a viselkedésünkre. So if husband and wife are always having altercations, you like it or not, the child is imbibing violence. Hogyha a két szülő mindig veszekszik, akkor akár tetszik, akár nem, a gyerek magába szívja ezt az erőszakos hangulatot. Our temples and the theater, the holy places, like in Vrindavan, Mayapur, they are all operating based on the field theory. Ugye akármilyen templomot nézzük, akkor az mind ennek a mező teóriának az alapján működik. Those environments are different from any other environment. Ugye itt az a lényeg, hogy minden helyi közeg az más, mint a másik. What makes a difference? In those environments, it's all about Krishna, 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 Krishna. Ugye a templomaink alapvetően ugye a Krishnáról szólnak. So when you step on those environments, whether you like it or not, you get purified. Hogyha ugye elmegyünk egy Vrindában vagy templomba, vagy ugye a templomainkba, akkor ugye akár tetszik, akár nem, akkor itt tisztulunk. Prabhupada gives example of putting a nail, iron nail in fire, and gradually the iron nail acquires the quality of the fire. That is also the application of the field theory. Próbál azt a példát adja, hogyha van egy vas szög, és beletartjuk a tűzbe, akkor idővel a szög is ugyanúgy fog égetni, olyan forró lesz, mint a tűz. És akkor ez az alkalmazása ennek a teóriának, hogyha elmegyünk a templomokba, akkor az meg fog minket tisztítani. So our temple here in Eger, that is a devotional field because it's all about chanting Krishna's name. És akkor például az egri templom, ugye ez egy ilyen odaadó közeg, mert ugye itt énekeljük a Szent Nevet. And therefore, as we become purified, we will naturally radiate love for people who come in our temple.
És amikor tisztulunk, akkor természetes módon szeretetet sugárzunk azok felé, az emberek felé, akik eljönnek a templomainkba, vagy a közösségeinkbe. But we have to consciously be aware that charity begins at home. De tudatosnak kell lennünk róla, hogy a példamutatás az otthon kezdődik. We need to treat our spouses, our children, the way we treat our spiritual master. We need to serve them, take care of them, the way we treat our spiritual master. Ugyanúgy kell bánni a házastársunkkal és a gyerekeinkkel, mint a lelki tanítómesterünkkel, ugyanazzal a odaadással és odafigyeléssel. Then we will be able to evade violence in the family. És csak ekkor tudjuk elkerülni az erőszakot a családon belül. And we will not groom children who will become violent adults. Ha nem így neveljük a gyerekeket, akkor erőszakos felnőttek lesznek belőlük. They will come to the temple and be lovingly disposed and care for people when they meet people in the temple. Ha pedig szeretetben neveljük, akkor ugye pedig ők is szeretettel bánnak majd másokkal. So no meat eating is very deep. No meat eating is very deep. Okay. Tehát az elv, hogy beleszünk pusztozgálba, egy nagyon-nagyon mély elv. And therefore devotees have to see how they are applying basic principles that we preach out there, no meat eating, to ourselves in our interpersonal relationships, not to cause any hurt to anybody. Szóval amikor ugye kint prédikáljuk ezt az elvet, hogy nem szabad húst lenni, akkor ugye azt is figyelme kell vennünk, vagy ezt is néznünk kell, hogy mi magunk hogy alkalmazzuk ennek a finom elvét, amikor egymás között vagyunk, és ugye ez azt jelenti, hogy nem bántunk meg senki mást. Any comments or questions? Bármi kérdés vagy hozzáfűzés? Hogy mi van akkor, hogy, mert ugye most arról beszélt, hogy elkerülni ezeket azt, hogy megbántani másokat, akár a közösségen belül, vagy egyáltalán csak a társadalomban, amikor létezünk. De mi van akkor, ha már elkövettük ezeket, akkor mit lehet csinálni? Vagy mi van akkor, hogyha mi érezzük magunkat megsértve, vagy megbántva, akkor mit lehet csinálni? Közösségi vagy egyénileg is? Minden közösségi egyénileg. Okay, so two parts of this question. So, you know, like you were talking about preventing or avoiding, causing harm to someone, or what to do if they have already done so. Both at an individual or like at a community level, and also. Tehát, és mi van akkor, hogyha nem mi bántottunk meg másokat, hanem mi vagyunk megbántva? And what to do like the other way around if we feel hurt, by somebody's actions. So let me take the last one. If we feel hurt by somebody. Először a második része válaszolok, hogyha úgy érzek, hogy valaki megbántott minket. So this is a very recent story, a recent encounter. I was traveling in the United States. I was in California. I went to a temple. The city is called Laguna Beach. And they asked me to give a Sunday class. So after the Sunday class, the gentleman, he approached me to report himself, how he hurt his daughter. Nemrég történt, hogy a Laguna Beach-i templomban kértek meg, hogy tartsak vasárnapi leckét, és akkor egy bakta megközelített, és tulajdonképpen feladta magát, mondta, hogy hogyan bántotta meg, vagy hogy okozott, hogy bántotta meg a saját lányát, mivel bántotta meg. He came back from work one day. And then he started raining all type of abuses for no apparent reason on his 8 years old daughter. És akkor elkezdtem mesélni, hogy hogyan bánt a 8 éves lányával. Eger tolerated. Then some days had passed, her temper has come down. She addressed it. She asked the father when they were together, Papa, the other day you came back from work. You did this to me, you did this.
Did you have any fights with somebody in the office that day? 8 years old girl. És akkor utána a kislányról is beszélt, és ugye a kislány mondta, hogy ugye most elmondta ezeket a dolgokat, és ugye már 8 évesen megkérdezte az apukáját, hogy amikor ővele így vált az apja, akkor ugye volt-e valami nézeteltérése az irodában, ahol dolgozik, hogy abból jött el, abból azt hozta el haza. When he told me that, I said, stop. Call your doctor. Bring your doctor. Amikor ezt mondta, ezt mesélte a bakta, mondtam neki, hogy oké, most álljuk meg és hívd ide a kislányot. And I had to beg the girl on behalf of the father, on behalf of our people. És nekem kellett elnézést kérnem a kislánytól, az apukája és Srila Prabhupád nevében. And I told him to pay obeisances to the girl, his daughter. És mondtam a baktának, hogy ajánljon hódolatát a kislányának. He did that, the girl also paid obeisances to him. És akkor megtette, és utána a kislány is hódolatát ajánlotta neki. Because she never expected that the father would come to do like that. And they got up, they hugged each other. És akkor utána felkeltek és megölelték egymást. That was how they resolved that family crisis. Így segítettem megoldani ezt a családi traumát, vagy krízist. Begging for forgiveness. Bocsánatot kell kérnünk, könyörülnünk kell, hogy bocsásson meg az, akit megbántottunk. I remember when Maharaja was offended by Durvasa Muni. Durvasa ran to Lord Vishnu for protection when he was being chased by the Sudarshan Chakra of Lord Vishnu. And Lord Vishnu told him that there is nothing he could do except that he has to go and reconcile with Ambarish Maharaj. He has to go and beg Ambarish Maharaj. Ugye amikor Ambarish Maharaj és Durvasa Muninak volt a nézeteltérése, ugye akkor Durvasa Muni végig menekült ugye az univerzumon és az Úr Visnuig elment és kérdezte, hogy mit tegyen, hogy kaphatta védelmet, és mondta az Úr Visnu, hogy az egyetlen módja, hogy ez megoldódjon, hogy elmész Ambarish Maharajhoz és kéred az ő bocsánatát. So, the two cases here. Itt két esetről beszélünk, vagy két oldalról. Ambarish Maharaj was offended by Durvasa, and Durvasa came to beg. Ambarish Maharajot megbántotta Durvasa Muni, és Durvasa Muni ment bocsánatot kérni. The father of this girl hurt this girl, and he begged. És ugye meséltem itt a történetben, hogy az apuka megbántotta a kislányát, és akkor bocsánatot kért. So when we hurt somebody, we should beg for forgiveness. Amikor megbántunk valakit, akkor bocsánatot kell kérnünk. It will not remove one follicle of air from our body. Ugye semmi veszteséget nem fog nekünk jelenteni. And if we are a good relationship with someone, and there is some fracas, some altercation, we should show that person that I am more advanced than you by accepting responsibility. És hogyha pedig valakivel már van egy hosszú távú kapcsolatunk, és valahogy megromlik ez a kapcsolat, akkor azzal tudjuk mutatni a fejlettségünket, hogy oda megyünk hozzájuk, és felelősséget vállalunk azért, amit csináltunk. What is that responsibility? That I am the cause of the trouble. Please forgive me. And tell me how best I can serve you, how best I can act with you so that I don't commit further offenses. És mit jelent ez a felelősségvállalás? Azt, hogy oda megyünk hozzájuk, és akkor megkérdezzük, hogy mivel tudom jóvá tenni, hogy tudlak téged a legjobban szolgálni, és hogy tudom elkerülni, hogy megint ilyen történjen. Now, the case of the girl who confronted the father, this is a strategy we use in conflict resolutions. It is described as resolving deep-rooted conflicts. When there is a conflict, one party who wants peace to prevail has to allow peace to prevail by being humble, by accepting Krishna's ideology,
to tolerate at that time. When the situation has happened, he or she can lovingly address it like the girl did to the friend. Szóval, ahogy itt volt ez a példa, hogy ha van egy ilyen konfliktus, hogy akkor a kislány alázatos volt, de ugye mégis felhozta a témát, és akkor ugye ez tette azt lehetővé, hogy ugye helyrehozzák a problémát. Hogyha van egy szeretetteljes kapcsolat, és úgy, vagy legalábbis az egyik oldal alázatos, és ugye előterjeszti a problémát, és akkor van esély arra, hogy megoldják. Sometimes we feel that if I accept a humble position, then they will take advantage of me. De ugye sokszor attól félünk, hogyha én alázatosan viselkedek, akkor majd csak kihasználnak. I can tell you my own personal story now. Mesélek nektek egy saját személyes történetet ezzel kapcsolatban. So I like telling the story because it's very practical. When I was in Africa, we were building a temple in the capital city of Nigeria, Lagos. I was in charge of that project. And then one day, one senior devotee came to my office, temple president's office, and there's an allegation that I was aiding and abetting drug trafficking. Akkor Lagosban, Nigériában építettük a templomot, én voltam ennek a projektnek a felelőse, én voltam a templomvezére, és egyik nap eljött egy idős bakta, és azzal vádolt meg, hogy segítem a drogcsempészetet, segítek előtt a templomban. According to him, he said some of the guests, we had guest rooms, and that place is it's a port city and it's a very strategic city. So people come from everywhere, from Europe, from America, from Asia. So according to him, he said that that some of our guests, people who come to our guest room, that they are drug peddlers, and you know, and because they give you money for your temple building, you allow them to stay in the temple. És akkor azt mondtam, hogy ugye voltak ilyen vendégszobáink, és ugye egy fontos projekt volt, egy kiemelt helyen, és akkor jöttek Európából, Ázsiából, Amerikából, mindenhonnan vendégek, és azzal vádolt meg ez a bakta, hogy ezek a személyek hozzák ugye a kábítószert, és mivel lefizetnek engem, én meg fel tudom használni a pénzt a templomépítésre, akkor azért nem jelentem fel őket. And this devotee is nice in your age and in devotional service. És ez a bakta, ez ugye a feljebb való, hamarabb csatlakozott idősebb személy. So this is something that I could easily just call the police and they put him to jail because he has no evidence. Ugye az esetben csak hívhatom a rendőrséget rágalmazásért, és akkor bezárták volna, mert semmiféle bizonyítéka nem volt. But no, I didn't call the police. De nem hívtam a rendőrséget. I told him, I called his name and said, oh, it's only drugs that you know about Vasudeva? I do worse things than drugs. I even kill people. You don't know? És válaszként igen, azt mondtam neki, hogy hát te csak a drogcsempészetről tudsz, hát én már embereket is öltem, itt vannak sokkal súlyosabb dolgok. You know what? Till today we are very good friends. És képzeljétek el, hogy azóta is nagyon jóban vagyunk. He didn't say anything. He stood there for like 4 minutes and then left. Amikor ezt mondtam neki, akkor nem mondott semmit, csak ott állt 4 percig, és aztán meg csak elment. The deputy GBC of that area, he told me how that devotee, he kept asking about me, asking about my health and all this. Till today we are good friends. In fact, earlier, when he has some problems with temple management and all those things, he will consult with me to see how to solve it, to deal with it. És akkor a GBC felelőse annak a körzetnek azóta is mesél, hogy mindig kérdez róla, az bakta, hogy vagyok, rendben vagyok, és akkor voltak még esetek is, amikor kikért a véleménye bizonyos döntésekben, szóval nagyon jóban vagyunk. So these are technologies that Bhakti Theta taught us
Now we try to implement. Ezek olyan elvek, olyan protokollok, amiket Bhakti Maharaja tanított, és ezeket próbáljuk a gyakorlatban alkalmazni. And it works very nicely. És nagyon jól működik, jól működnek. One time I was in India, in Delhi temple, and a gentleman, a father and a husband of a good family in another city, he had visited Delhi temple. I was there also in Delhi temple. And he had I'm a disciple of Bhakti. So he fell in love with me. He came to me, we were discussing. And he told me how he was very much in love with Bhakti family. And all of a sudden he had that he left the planet, so he was devastated. So his wife? He was devastated. Because his wife? Because Bhakti family left the Okay. planet. Szóval egyszer, amikor Indiában, Delhiben voltunk, akkor egy másik városból jött egy indiai úriember, egy nagyon jó családból, és nagyon szerette Bhakti Maharajot, és akkor ugye eljött az én leckémre is, és teljesen összetört, amikor hallott, hogy Bhakti Maharaj elhagyta a testét. So he told me he wants me to be his Sisha Guru. I said, because you're in love with Bhakti Swami, I don't have a problem with that. I can be his Sisha Guru. És akkor kért, hogy legyek a Sisha Guru, és mivel mondtam, hogy ugye ismerte Bhakti Maharajot és inspirálta nő, akkor mondtam, hogy persze, ezek a Sisha Guru. So when he was to leave to go back to his station, he came to me and asked for advice on how to create a more loving relationship in his family between his wife and his children. És mielőtt elment, akkor mondta, hogy még szeretné a tanácsomat kérni abban, hogy hogyan tudná szeretetteljesebbé tenni a feleségével és a gyermekeivel a kapcsolatát. I said, oh, I can give you just why not? Mondta, hogy persze tudok ebben segíteni. So I told him that when you go back to your station, when your wife is happy, call your wife, sit her down, and ask her the things that you are doing in the family that she doesn't feel comfortable with, that you need to adjust to suit her purpose and the purpose of the family. És akkor mondtam neki, hogy amikor jó hangulatban van a feleséged, akkor csípd el ezt a pillanatot, ültesd le, és akkor kérdezd meg tőlem, hogy mik azok a dolgok, amikkel javíthatnál, mik azok, amikkel nem teljesen elégedett, és hogy tudnád szerinte jobban szolgálni a család ügyét. You know his response? Tudjátok, mit mondott? Guess his response. I allow you to speculate this. Mit gondoltok, mit válaszolt? Feel free to guess his response. Bárki mondta. Mit gondoltok, mit válaszolt? I mean, maybe difficult to get. Now, this was his response. He looked at me right in the face and he said, Maharaj, if I ask my wife this, she'll bring a long list. Azt mondta válasz, hogy hát Maharaj, hogy megkérdezni a feleségemet, hogy mind kell javítanom, akkor hozzá egy hosszú listát. But, you see, sometimes we want love in our families, but we don't want to take the medicine. Ugye előfordul ez, hogy szeretnénk, hogy szeretetteljes kapcsolat legyen a családunkban, de nem akarjuk bevenni a gyógyszert. We are all sick. We have malady. We have a disease. And what is that disease? Lack of love in our lives. Lack of love in our families. Lack of love in our communities. Mindannyian betegek vagyunk, és ez a betegség az, hogy nincs szeretet, vagy nincs elég szeretet a családunkban és a közösségeinkben. We have the prescription, but we're saying it's too bitter. Fel van írva a gyógyszer, a receptre, de csak csóváljuk a fejünket, nem, ezt túl később bevenni. That's exactly what that guy told me. This is too bitter for me, boy. This is what exactly that devotee said, told me. This is too bitter. I told my wife this. Whole long list of things that she's not comfortable. Ugye ez a bakta, akiről beszéltem, de elhívás mondta nekem, nem, hát ezt én nem tudom bevenni, ezt a gyógyszert, ezt nem fogom megkérdezni a feleségem, de előáll hosszú listájával. It just shows how we are violent in our families. Ez csak azt mutatja, hogy mennyire ott van ez az erőszakos hangulat a családunkban, hogy egymáshoz viszonyulunk. We should stop living lives of my way or the highway.
Nem szabad abban a hangulatban élnünk, hogy csak az én elképzelésem a jó elképzelés. Because that hurts people. De ez fájdalmat okoz másoknak. Any other comment or question? Last comment? Még egy utolsó. Nem lenne, hogyha mondjuk nagyobb közösségekben, vagy egy kisebb családi közösségben is, hogyha van egy családnak egy értékrendje, vagy egy közösségnek egy értékrendje, és van egy külsős ember mondjuk, aki ebbe bejön. Mondjuk egy 3 példát tudnék mondani az utóbbi 1 hétből, és én sajnos mindig ebben találkozok az életemben, hogy ezt hogy kell kezelni. El kell fogadnunk azt, amit ő hoz, vagy nekünk kell változtatni rajta. Ez az egyik, és akkor elmondanám a 3 példát gyorsban, hogyha... Yeah, it's okay, so he says that like what to do when you have established a system of values within your family or within your community. Does this work? Like a system of values, okay. And then somebody like an outsider comes, and then they might not share those values. So how do you treat them? And he would like to mention a couple of examples, if that's okay. Yeah. Kislányomnak az unokatestvére 8 éves, és ő most nálunk van, és hajnal 1-kor arra kerek fel, hogy ő a telefon ég a villany, nézi így a telefont, rászólok 5-ször, rám se szól, szót sem. Utána már felvettem el a hangomat, szóval megbántottam őt, ez egy... És akkor erre felkel a párom, nekem esik, hogy én hogy gondolom ezt, elveszem tőle a telefont, és utána sír a gyerek. Akkor most kinek van igaza? Vagy akkor mit csináljuk? Azt, hogy mi is keljünk fel, akkor és én után nézzük a telefonot. Okay, so you know, they live as a devotee family, and now they have an outsider girl visiting, and this outside girl wakes up at 1 a.m. and she's on the phone. She's only 8 years old, and he doesn't want that kind of influence on her own daughter. So then he gets up, he raises his voice and tells the visiting girl to put away the phone. But then his wife comes along and says, "Oh, just be patient with that girl because she's just visiting. She's not a part of our family." So then, has he committed a violence against that girl? Like, how do you accommodate other people? Similar question someone asked in Budapest about setting boundaries. Valaki hasonló kérdést tett fel, hogy Budapesten hogy húzod meg a határokat. And the boundaries that we set in the families should be a collective decision. És az, amit egy család eldönt, hogy mik a határok, azt együtt kell eldönteni a házaspárnak, meg a családnak. It should be a shared decision. Ezeknek olyan döntéseknek kell lennie, hogy mindegyik fél egyetértett, hogy az úgy van. When we have values that are based on shared decisions, no one can come from outside to violate it. Amikor olyan elveink vannak, amelyeket együtt döntöttünk el a családban, akkor még hogy jön is valaki kívülről, nem tudja azokat áthágni, vagy megszegni, vagy lerombolni. Because if a guest comes, even your child will tell them, these are our values. És egy vendég, akkor a saját gyereket fogja megmondani, hogy hé, mi ezt itt nem csináljuk. I know one home I visited. The man is the chartered accountant, and he has 2 kids. 2 of them are also chartered accountants. They live in the same big family house, but he told me his family values. He said when it is 9 o'clock, he puts his telephone in one drawer. That same drawer, his wife puts her telephone. His son and his daughters, they put their telephones there, and he locks it. Voltam egy családnál, ahol ugye ezek ilyen könyvelők, és akkor ugye így van, amikor eljön 9 óra, akkor ugye mindenki beteszi a telefonját, minden 4 családtaga ugyanabban a fiókba, és akkor bezárják. So the grand norms of the family should be a collective decision. Tehát ugye ezek, amiket a család eldönt, hogy mi hogy lesz, azokat együtt kell eldönteni. So that if somebody comes, if even you are not there in the home, suppose you travel, your wife and your children will educate that person that, look, these are our grand norms in this family. Ugye még, hogyha nem is vagy otthon,
akkor hogyha már eldöntöttetek bizonyos dolgokat, akkor a feleségem vagy a gyereket fogja mondani egy vendégnek, hogy ezt mi nem csináljuk. És lányom azt tudja? Szóval nincs van. Okay. He says that his daughter is on his side, but you know. Mondjam, hogy lehet, hogy akkor a feleségeddel volt a... Nem, biztos nem volt vele probléma, velem van probléma mindig. A másik, ami itt az itteni közösség, itt van egy értékrend a Krisna tudatos közösségben, és mondjuk ez is egy olyan visszatérő dolog, hogy szoktunk adományokat kapni a különböző áruházakból, és akkor ott belekerül az ilyen húsos ilyen sütemények is, amit Prabhupád azt mondta, hogy nem szabad kidobni, oda kell adni olyanoknak, de azt nem osztjuk itt ki, hanem elviszünk máshol, elküldjük. És amikor itt vannak a segítők, ilyen önkéntesek, akkor állandóan, amikor megkérem őket, hogy segítsenek már kiválogatni, akkor mindig az van, hogy ők akkor összepakolják maguknak, és elviszik is. És én ezt nem tudom magamba tartani, ez lehet, hogy bántó, én ebben érzem, amit nem teszek, de ne vidd el. Itt ez nem, mert nekünk van ez az értékrendünk, kész. És hogyha szólok neki, és akkor mégis van rajta benne az a sértődés, meg valami, szóval ez most akkor inkább hagyjuk azt, hogy akkor legyen az, amit ő akar, vagy akkor mondjuk el, hogy nekünk ez fontos dolog, és akkor ő nyeri rá a végre. Okay, so there's a Food for Life service here, and there are volunteers. And sometimes, some companies would give donations, which may contain, some wheat products or something, some like ingredients which we wouldn't distribute as devotees. But the volunteers may, they may be okay with those products. So he's wondering if he should tell them, not to take home those because they contain meat or some other forbidden products. And the volunteers, are they devotees? Az önkéntesek is bakták? No. No. If they are not practicing devotees, if they are not practicing devotees, you cannot control them. Hogyha nem gyakorló bakták, akkor nem tudsz őket csinálni. If they are devotees, naturally, they wouldn't partake in anything that has meat constituents. Yeah. És hogyha pedig már úgy gyakorló bakták, akkor meg már ők maguk fogják azt mondani, hogy nekünk ilyen nem kell, hogy ebben veszünk részt. De amíg nem gyakorlók, addig fogadjuk el az ő szabályokat. So as long as they haven't become practicing devotees, like how do we treat them in the transitional period? Yeah, in the transitional period, we treat them with love and friendship. Ugye abban az időszakban meg szeretettel és barátsággal kell hozzájuk fordulni. If you really planted the seed, volume 1, Prabhupada encountered all these horrible things in New York. Prabhupada, he encountered worse things in New York. Ugye Prabhupada sokkal durvább dolgokon ment keresztül New Yorkban. He would just teach all of these hippies, potheads, bohemians. He would teach them just to chant Hare Krishna. He has some apple, he would offer it and chip it and give to all of them. He didn't make rules for them. Ugye amikor Prabhupada elkezdett prédikálni, akkor jöttek mindenféle kápszeresek, mindenféle hajlékok, mindenféle alakok. És Prabhupada egy dolgot mondott nekik, hogy énekeljék a Mahamantrát, de esténként felvágta az almát, kiosztotta, és semmiféle szabályt nem állított fel nekik. Sometimes Prabhupada will come and someone is drunk or taking some drugs and he lies crossing, and Prabhupada has to meander like this and pass through. Volt olyan, hogy a templom előtt ott feküdtek részegek, a kábítószeresek, és akkor Prabhupada azt mondta, hogy hé, álljatok fel, nem kikerült őket. So he was very, very lovingly disposed to all of those people who came to. Nagyon szeretetteljesen állt hozzá azokhoz a személyekhez, akik eljöttek hozzá. And when they become purified during the first initiation, they ask, what is our commitment? Amikor már felolvatta őket, akkor utána is kicsit megtisztultak, akkor kérdezték, hogy milyen kötelezettségeink vannak, mit kell csinálni. That was when Prabhupada told them how many rounds they would chant. Akkor mondta neki Prabhupada, hogy hány kört kell gyapázni. Prabhupada did not even preach to them about 4 rules and regulations. És addig nem is prédikált nekik addig a 4 szabályról semmit. He just created strong bond and loving relationships. Csak nagyon erős kapcsolatokat épített és szeretetteljes hangulatot alakított ki.
And when they became mature, the same people they went to the streets during even the winter, the snow, to distribute proper books. És akkor utána ezek az emberek ugye meg télen a legnagyobb hóban ugye kimentek könyvet osztani, hogy elégedetté tegyék. So preaching has to be tactfully done, and Prabhupada gives us the perfect example. Ugye a prédikálás nagyon átgondoltan, tervezetten kell csinálni, és Prabhupada a legjobb példát adta ebben. And therefore, sometimes we get too hard on family members who are not practicing devotees. But we also need to understand that not everyone will be able to practice devotional service. Néha nagyon keményen bánunk, vagy keményen bánunk akár olyan családtagokkal, akik nem gyakorolják a Krisna tudatot, vagy nem akarnak jobban elköteleződni, de meg kell értenek, hogy nem mindenki fog elköteleződni egy bizonyos szinten túl. Devotional practice is like someone who is doing a PhD. Not everybody goes to do a PhD. Az odató szolgált gyakorlat az olyan, mint a PhD-nek a vállalása, nagyon kevesen PhD-znek, ez csak bizonyos emberek. So we need to exercise some restraint in how we handle people who are not practitioners, so that they can develop a good relationship, a good bonding relationship with the philosophy of Krishna consciousness. Vissza kell fognunk magunkat, amikor ugye azt másokkal, akár a saját családtagokkal bánunk, és ugye ennek az az eredménye, hogy akkor az erős kapcsolat miatt fogadják el a filozófiát idővel, ugye minket szeretnek, szép kapcsolatunk van velük. The watchword is tactfulness. A jelszó az átgondoltság, vagy tervezett prédikálás. Alright, I think that we have to stop here. Or any the last question? Van még kérdés? Okay. Azt szeretném megkérdezni, hogyha valaki olyan családban nő föl, ahol minden nap csak a veszekedések, és akkor erről most tudatosak vagyunk, hogy ezt akkor könnyen beülteti az ember a saját gyakorlatába, és hogyan tudja ezt megakadályozni, hogy megkövesse ugyanezt a hibát. So if a child has grown up, if a child has grown up within a violent family and environment, how can he or she prevent from repeating the same patterns or templates? They have to undergo some type of therapeutic interventions. Szükség lehet ilyen terápiás kezelésre. If they are chanting regularly, they will be transformed. Hogyha csapáznak, az eleve változtatja őket, ez egy transformáció. And most of the cases find that it is very difficult when children have been traumatized by violent families. A legtöbb esetben azt találjuk, hogy a gyerekeknek nagyon nehéz egy olyan helyzetből jönni, ahol traumatizált volt a környezet, a hátterük. So we can encourage also the child to share with us those things that they feel most disturbed when we were growing up in a family. Bátoríthatjuk őket arra is, hogy osszák meg velünk azokat a dolgokat, amik a legnegatívabban érintették őket a gyerekkoruk során. And based on that, you may decide on whether you should take them to some therapies for the development. És akkor utána meg tudjuk ítélni a hallottak alapján, hogy elviszük-e őket terápiás kezelésre, vagy nem. When the child is traumatized by dint of the behavior of the parents or any of the parents, it creates a negative impact on the child. And in some cases, they need to undergo some therapy. Ugye amikor a szülőktől, amikor a szülők ilyen erőszakosan viselkednek egymással, ugye bántják a gyerekeket, akkor van sok olyan eset, hogy szükség van terápiára.
kezeléshez. So this is a problem we're having in modern society, and it's not only devotional communities, devotional families, but all over the world we find the same problems. Because, first of all, in most cases, parents don't have an understanding of child psychological development. Ugye ez nem csak a bakta közösségekben, hanem természetesen az egész világon egy elterjedt probléma, és ugye ez azért van, mert a szülők nem ismerik a gyermekpszichológiát. They don't understand how their words and their actions in the family impact on the child. Nem értik, nem tudnak erről, hogy a különféle tettek, a bizonyos viselkedés milyen hatással lesz a gyerekre. Especially the first 5 years, from year 1 to year 5. Különösen az első 5 év a gyermekek életében. Well, don't kill yourself, it's a general problem. Well, don't kill yourself, it's a general problem. Ja, igen, tehát hogy ez nem csak itt, hanem általánosan is egy probléma. So Prabhupada encouraged. Jai. Thank you. His Holiness Bhakti Vasudeva Swami Maharaj ki. Jai. Yeah, where is this room? I'm going to stay. I'll show you. Is where parking the car is there. I'll show you.